el tudjuk forgatni szabadon a kereket. Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Hát ez most egy ilyen temus beszerző videó, időnként így rácsodálkozok a dolgokra, ám bár azt mindenképpen el szeretném mondani így a videó elején, hogy ez nem egy szponzorált tartalom, megvásároltam a terméket, magam találtam meg, a készítés vagy a videó elkészültének a célja az, hogy találtam valami olyan igazán jó dolgot, ami esetleg másnak is hasznos lehet, úgyhogy ha nekem jó, akkor miért ne lehetne másnak is. Időnként a láncot néhány száz kilométer után, eső után kenni kell, és hát korábban nekem volt motoremelőm, de ezt eladtam a vésztrommal, ugye amikor megváltam tőle, és hát ha most venni kéne, az amúgy is viszonylag húzós árban volna. Találtam, vagy kerestem hozzá egy ilyen alternatív megoldást, úgyhogy abból lett egy ilyen kis egyoldalú emelő. Lehet, hogy már valaki ismeri, akkor az itt állítsa le a videót. Ugye, ha nem emeled meg a motor kerekét, vagy a motort, akkor is meg lehet kenni a láncot, csak akkor állandóan tilitolizni kell a motort, közben összefújtam már így is ezt a szép kis krómfelnit, úgyhogy ha meg van emelve, és akkor úgy tudja az ember a kereket pörgetni, akkor ez így sokkal könnyebb. Első és legfontosabb dolog, hogy rögzítsük a motort, ehhez kapunk egyébként egy ilyen kis tépőzáras szalagot, amit az első fékre behúzva rá tudunk tenni. Hogyha megemeljük a hátsó kereket, akkor ugye a motor ne tudjon elgurulni. Van egy állító csavarunk, ugye az emelő magasságát lehet állítani, ugye különböző motorkerékpár típusoknak megfelelően, illetve hát alá tudjuk tenni ezt a gumitalpat is. Hát nekem nem kell, mert itt a betonon abszolút nem fog elcsúszni, meg hát úgyis csak mutatom. És akkor tulajdonképpen tényleg a lába az önbeálló, tehát azt is mutatom, hogy az a földön majd beáll úgy, ahogy kell, és akkor csak simán így alá kell tenni. Hát nekem így fér el így ugye a kipufogó miatt, és egyszerűen annyit csinálok, hogy fogom, és itt lenyomom, és kész, a motorkerékpár áll. Ha biztosak akarunk lenni, remélem így látszik, ide abba a lukba letehetjük ezt az imbuszt, és akkor tuti nem fogjuk leverni. Talán itt látszik, hogy ezt a kis szárnyas anyát ide be is lehet csavarozni, így, és akkor így tuti, hogy nem fog kiesni akár az imbus se, meg nem tudod majd lecsukni a motort. Hát nekem meg most nem kell bele. És akkor láthatjuk, hogy ahogy meg van emelve a motorkerékpár, gyönyörűen el tudjuk forgatni szabadon a kereket, és ez tényleg így elég stabilan áll. És innentől kezdve tök egyszerűen a lánckenést el lehet végezni. És ha kész vagyunk, ugye kivesszük a reteszünket, meg ha benne van, akkor a kis szárnyasanyát is. Megfogjuk itt, meg mit tudom én a motort valahol, hogy magunkra ne rántsuk, és egy határozott mozdulattal így kirántjuk, és akkor ki is lehetett szedni. Ennyi volt az egész. És hát amire az elején mondtam, hogy így időnként rácsodálkozok a dolgokra, és aki szemfüles volt, az biztos hallott, hogy amikor kirántottam a motor alól az emelőt, akkor jó nagyot koppant itt a belső éle a kipufogón, ugye a motor sajátossága miatt, mert hogy egészen ott a lengővilla mellett van a kipufogó, úgyhogy én most azt csináltam, hogy ide kapott egy ilyen szivacsos borítást, és akkor ennek köszönhetően nem a fémmel találkozik, hanem a kipufogó ezzel a kis szivacsos anyaggal. Az, hogy hát magyar webáruházakban ugyanez a szerkezet nagyon húzós árakban van. Én a Temuról 6647 forintért rendeltem egy olyan emelőt, ami szerintem baromira jól van kidolgozva, nagyon szépen le is van így színterezve, tényleg tök jól van megmunkálva, szóval ez nem egy lemez darab, hanem nem tudom, valahogy én régebben nem ehhez szoktam hozzá, hogy Kínából mik jöttek. Na innen kapunk hozzá egy ilyen cseregumi darabot, ugye, ami a lengővilla alá megy, kapunk hozzá egy plusz gumitalpat maga az emelő alá, egy tök jó kis szütyőt, ilyen tárolótáskát,
egy szárnyasanyát, illetve van egy ilyen imbuszkulcs is hozzá, amit szintén ilyen biztonsági reteszelésként lehet használni. És hát ami a lényeg, illetve hát nem ez a lényeg, de maga a doboz is olyan papírdobozba jött, ami azt mondom, hogy európai szintű, tehát ezt simán ki lehet rakni a Európában lévő boltok polcaira. Rájöttek ezek a kínaiak, hogy kell itt az öreg kontinensen most már talán mondhatni azt, hogy minőséget is eladni. Azt gondolom, hogy ezt a 6647 forintot ez a kis szerkezet bőven megérte. Nekem nagyon sokat segít, remélem, hogy másnak is tudtam adni ötletet. Ha tetszett a videó, akkor mit tudom én, lájkoljátok, iratkozzatok fel, vagy osszátok meg, és hát rendeltem még mást is a Temuról, úgyhogy a jövőben fogunk egy kicsit komolyabban is majd szervizelni, vagy szerelni, inkább így mondom. Sziasztok, a viszontlátásra!